térségi művészeket igyekszünk bevonni a közéletbe, igyekszünk az aktív kapcsolatot a lakosság és a művészet, a közművelődés vonala között mindig fenntartani, sőt fejleszteni, és úgy gondolom, hogy a legjobb módszer az volt, hogy erre a két jótékonysági bárra megkerestük a művészeket. Azért hangsúlyozom olyan nagyon ezt az eseményt a mai rendezvényünkön, a kiállítás megnyitónkon, mert egy olyan ígéretünknek teszünk ma eleget, melyben az egyik ilyen művész, akinek a munkája, a neve, ha bár nem Nagyvenyimi, de összefort Nagyvenyimmel, és ezen a jótékonysági rendezvényen az ő munkái is jelen voltak, és az ő munkái is hozzájárultak ezeknek a házépítést előmozdító szép időknek a sikeréhez. Úgyhogy köszöntöm külön nagy tisztelettel Kosztolányi György festő urat, örülünk, hogy a mai napon részese a mai rendezvénynek, és ő és az ő munkái azt hiszem magáért beszélnek. Ezúton is mindenkit felkérek, mindenkinek a figyelmét felhívom rá. Én tegnap néztem meg a képeket, a kiállítást, mikor már fent voltak. Azt hiszem, hogy magukért beszélnek. Rengeteg érzelem tükröződik rajtuk. Gyönyörű szép színek és gyönyörű szép alkotótechnika. Mindenkinek csak ajánlani tudom a könyvtár helységeiben a kiállítás megtekintését. Leborul a sóha az ajkadról, kezed kezembe vándorol, mert ha néz, majd rád gondol, mert ha látsz, a kép megmozdul. A kölyök koromban megragadt nálam, hogy én nagyon szerettem akkori munkácsi munkákat, megnézegettem, és ott megszokott meleg színekkel dolgozott, és már kölyök koromban azokat persze próbáltam máson, és fele tudja, megragadt bennem, tetszenek ezek a meleg árnyalatok, a okkertől a barnáig. Még én úgy látom, hogy ez leegyszerűsítve is, vagy igazából jó komplementert választunk, egész jó passzolnak a többi színhez, hogyha okosan keverjük. Kosztolányi György valóban egy olyan alkotóművész, aki nem titkolja és nem rejti véka alá, és nem féltékeny a tudására, mert ez azért nem mindenkinél van így. És ő bátran meri vállalni azt, hogy mit fest, miért festi, beszél róla, teljes természetességgel nem helyezi magát alá, fölé senkinek, hanem egész egyszerűen van, és beszél róla veled, mint hogyha te is a legjobb barátja lennél, még hogyha nem is ismeritek egymást. És bátran megosztja a gondolatokat, és vele lehet együtt festeni. Volt egy felkérés, hogy fessek egy zenészről portrét, és akkor már úgy átvarázsoltam ezekkel a hasábos kis technikával, és akkor tetszett az embereknek, és egyre többen jelentkeztek, hogy kellene nekik valami hasonló, vagy futtassak ki a legendákból, akár volt legenda, vagy élő legendákból egy jó pár munkát. Az, hogy megismerik a munkáimat, ez igen, egy jó idő azért kellett hozzá, még odáig eljussak. Most már tényleg úgy van, hogy valahol meglátják egy keretezőnél, vagy bárhol, egyből rámutatnak, nem tudják, hogy monogramot nem látják, de tudják, hogy Kosztolányi munka. És ennek örülök azért, hogy ezt elértem.